Sziasztok! Sziasztok! Máma ebben a játékkal fogunk játszani. Minecraft hasonló. És hát nyomjuk. Pár rész elejéig szeretném ezt nyomni. Nem tudom, akár egy pár ideig, nem tudom. Fogalmam sincs. Na de előző videóra lettek, hát nem lettek, hanem láttam, visszanéztem, hogy néha nem lehet érteni, mit mondok, ezért próbálok hangosabban, kicsit nem hadarni, de nehézségem nem hadarni. No, hát jó helyen ébredünk. Üssük a fát! Üssük, várjál, daraboljál! Egyik már akarok nézni. Hogy... Nem... Ezt nem lehetne kivenni. Jaj, ne, valamit megnyomok, akkor meghalok. Lehetne kivenni, szerintem azt el kellett volna kivenni. Várj, amúgy szar a játék. Akkor várjátok, indítok egy újat, ez a technikai malőr. No, itt vagyok! Ez az, végre! Ez kellett nekem. Csak beállítottam egy pár beállítást, és már megyünk is. Tüssed, vágja, daraboljon! Hát egyedül szeretnék játszani. Még ezt a játékot, de amúgy lesznek olyan játékok, amit nem is egyedül akarok játszani, de ezt még nem árulom el. Maradjon a jövő zenéje. Legyen a jövő zenéje. Jó, a kellő felszerelést megszerezzük. Olyan nagyon maxi, hogy mondják azt? Nem minimalis, maxi, valami ilyesmi össze. Ilyen olyan 100%-osan akarok játszani minden. Szóval lesz egy pár megmozdulásom, ami nem lesz egy kicsit unalmas lesz, de hát megpróbálok változósággal küldeni. Én nagyon szeretem az építős dolgokat. Szeretek építkezni. Akarjátok, szerintem biztos akarjátok, akkor lehet építős, csak építős, nem bármit lehetnek javaslatok is, mert azt mondom, hogy várdám is, mert valamit rosszul csinálnak, akkor lehetne egy kis javaslat, jaj. Mert örülnék is, azért valaki beleszólna, hogy na ezt nem így kellett volna csinálni, csináld jobban, vagy valami. Na majd meglássuk. Csok. Bum. Ez egy unalmas része a játéknak. Majd akkor megyünk le a bányába. Fölrobban 61 pénisz. Kaja. Ugyebár fontos, hogy tudnák csinálni semmit, ezt megyünk tovább. Én egy kicsit barangolok itt ugyebár. Keresni valamit, ami nekem jó lehet. Na ez fog lenni. Ugye ez is. A parkour király. Na. Kurva malac. És csak nekem csak facsemetek nem kell kiválni egész hát. Ami nem megerősít, ami nem bocsánat. Hogy az anyád legyen a fok. Te! Cigány! Bocsánat! Ez már... Azt a rohadt. Még egy van.
Gin tuti. És persze, hogy... Ojjajjajjaj. Basszal a karcon. Csak ad nekem izét, olyan cuccost. Ez egy nehézség lehet, mindjárt meghalok. Jól, mehetünk szerintem tovább. Ó, ott egy portál. Ezért még jó a szemem. Én megvakulni nem vakultam meg. Hál' Istennek! Na gyerünk, húzzunk bele. Aztán írjátok meg, hogy tetszenek az ilyen vegyes gamingek, akkor nyugodtan én szívesen nyomom, mert hát azért klassz ez. Még javasoltok is játékot, amit lehet mobilon játszani, vagy akármin. Én... Kurva anyád, de megijedtem! Én bármit eljátszok amúgy. Lehet amúgy bármi. Javasoltok játékot telefonra. Ki is, amúgy tényleg ki is próbálom. Amúgy van, azt nem lehet megenni, geci. Fölgyurodok, de valahogy ki kéne jutni. Ezt megírjátok kommentbe, hogy most játszom ezt a játékot, nem tudom. Pár részig, vagy akár bármeddig. Oh. Hát ez így... Ne, távol, menj, faszba. Menj, no. Szépen lassan megyünk előre. Mindjárt lesz hopp egy zombi köröztbe. Szóval találjam meg a bázisomat, amúgy én ilyenkor csak falut szoktam keresni. Lehet nem jó taktika, de nem tudom, én falut szeretek keresni. Inkább megdöglök. Hát... Meg fogok halni a gecibe. Hallom a tyúkot, de mindjárt megbaszom. Nem halok meg. Nem halok meg. Nem halok meg. Okés, rendben. Mindjárt jó lesz. No, ugyebár... Bazd meg, sehol sincs olyan térség, ami jó nekem. Ez a fa is jó amúgy, nekem ez is tetszik. Lassan nem fog tudni futni. Ó, hogy basszad meg. Na már csak ez a zene hiányzott. Ne hallom a szürcsög! Ne, kurva, menjünk! Unaza! Most jó, most fogjátok én, hogy csak hagyjuk a beton van meg őle. Csukott szembirák. Tetszik. Nem is kell több életnek lenni. Akinek több élete van, az egy kibaszott köcsög. De csak a kéméncét, és belebutassuk, és beancét. No nem. Nem kajak el. Jaj, a mellvértet fel kéne venni. Tényleg az egy igaz dolog.
Írjátok meg kommentben, hogy jó-e karakterem, amúgy tetszik-e mindenkinek. Remélem, hogy tetszik. Hallottam, horrorfeg! Jaj, sötét lesz. Bazzeg. Hát, mit tudok csinálni? Addig legalább világos van. Na még mit tudnák kiégetni? Semmit, te, semmit. Itt fogok megtökölni a tűz mellett. Az a baj, még ezt a falcuccokat elhasználnám. Most szépen lassan elindulok akkor. Össze. Azt hiszem magammal. Hát csak ne... Ó! Az ott nyírferdő. Ha jól látom. Ez még nem dzsungel... Az most sötétben igen jól látok, na. Ott egy robbanó pénisz. Na én azokat szeretem, a péniszt. Ja nem úgy, na mindegy. Kettő pénisz. Olyan még nem volt. Bazd meg! Hogy húzagasson meg téged a veréb! Na erre, menjünk tovább. Ha csak találok valamilyen falut, no, mint először Survivor-ökbe, azt mentem 11 órát, azt semmit nem találtam. Ez hülyeség, te. Itt fogok akkor megszülni. Jaj, ott van egy aranyha, ja, mert nekem szőkehajú ember, azt utálom. Mi ez, Amazonas? Hol vagyunk? Amazonason, ami a Dél-Amerika, bocsánat. Már megint valaki ki fog oktatni. Engedem, hogy menjen. Ó, baszopom! Jaj, jön a tengeri zombi, és megvakarja a nyokkim. Megyünk. Valahogy az a baj, már elfogy a kajánk. Közben megbassza csontikám. Majd milyen sniper vagy te? Rébb gyerek. Ott a zombi pók. Átugrom! Nem ugrom át! Majdnem megfordult. Jó, hallom azokat a csattogós lábait, hogy kiráz a hideg. Olyan, mint a valaki verni a pad alatt. Ott egy pénisz. Aha. Jó, mélyre megy ez a pénisz. Le kell pisálni. Ja, bocsánat. Mobban maradt a zene, az nekem nem tetszik. Jó. Anyádat szaggassam meg. Nem már, hogy semmit nem találtam. Baszki, mindjárt megdöglök. Ööööööööös Mária, jó. Taktika. Mondom már, kurva lenne! Na, hát keresek valami szigetet, vagy valamit.
Nem már. De nem már. Miért ilyen hülyeség? Ezt a mobot is utálom. No, hát az nem hiszem a sivatag. Hát nem. De ez mi? Az ott mi? Csak megfigyelem. Valamit kéne találnom. Egy ting, de hát... Én is a csodás szemeim. Nem akaroggatsz meg! Én is a csodás szemeim. Ha nem baj. Ez is jó valamire. Figyelj, jó minden semmi. Nem láttam sehol se semmit amúgy. Na nézzük. Bocsánat. Jaj, bocsi. Bocsi! No, ez már tetszik ez a... No, de már nem akarok megdögölni. Nem már. Gyorsabban gyalogol a pénisz. Jaj, jó. Ne valami veri a faszát. Ez egy sivatag. Jaj, nem. Abban az erdőben tuti találok valami ízét. Jó dolgot. Ezt ugye csak én hallottam. Te beszartam. Na. És megvárjuk a reggelt. Legjobb bázis szerintem. Így. Még valamit tegyek ide. Leteszem a mágnes vonzó valami. Anyád! Ő nem fog meghalni. Megöl? Csak mennyit tudtak szít? Szűz Mária! Ezek mennyit tudtak szét? Elgerült a mágnes. Tetszik. De ha lenne kajám, akkor jobb lenne. Engedem, majd menjen. Takarodj innen, kis zombikám. Menj innen, bazd meg már. Ott egy szürcsögő. Ez megnézi a lukamot. No, el kell mennem egy kis szünetre. Itt folytassuk, mindjárt jövök. Na, itt vagyok. Hú. Kettős! Jó, menni kéne. Az hallod a fúnak. Kurva. Hagyd meg, kocka nadrág. Mondja Bob, a kocka nadrág! Köszi, hogy megfogtad a földemet! Te taknyosorú! Na. Ott mi pici? Milyen kicsi? Azaz jönnek a jó zenék.
Csak körülnéztem. Az a faj is jó. És jöhet pedig. Ez a baj. BADA! Amúgy valaki néz ezt a videót, akkor elnézést, de bevettem a gyógyszereimet. Bevettem a gyógyszereket, persze! Mehetünk, végre van tele HP, mi a tököm az a búzaszem, mehetünk, bazd meg! Nyomjuk! Nyomjuk, aha. Ja. Don't worry. Bíruszki. Kacsa! Hát... Nincsen csontom, úristen, egy luk. Ilyen lukat rég láttam ám. Na. Mehetünk. Az anyámat jól raktak ez a bogyóna. Hát geci, én azt hittem itt lesz valami csincsumcsám. Hát itt egy lóka. Ott vagy valahogy, ahol nem megyek akkor a picsába. Maradjál faszilom, te hős kibaszott rókajról, hagyjál meg. Nem akarsz a barátom lenni. Egyedül vagyok, magányosan. Na hát, ha itt lesz valami tudsz. Hí. Az olyan hangot, mikor balaugrok a kádba. Hát te meg bassz meg a fődet. Gyík! Szardarabok! Szevasztok! Ha mi van, Józsi? Ez. Dick Mare, a lila szarok-e? Itt a... Az mi a fasz? Megpanészes ezért malac. Hát te hogy nézzük ki? Rád fostak. Te. Szígyentelen. Van meg a kis róka. Nem hallottam semmit. Szerintem az egy kis izegér volt. Kisegér, aki szaladt a fing után. Ja. És nem szabadul meg tőlük túlsuk a szép emlék. Kicsit nézek még, és megölsz az ébren lész. Ja, sem éjszakán, nem vagy már üres a város, gondolok néha rád. Hazudok, hogy minden rendben. Mindnek fogjuk minden. Dön. Az anyádnak a rót út a putröfette. Ez volt a jel. Majd beszartam. A welcome to jungle. Csingyara bunja banja. Nyadjatok valami ládát. Szít baszak mindent. Itt fogok élni. Hát nincsen ládám. Azt mindjárt lopok. Ha! Hogy én tudok a legjobban kommunikálni. Na várjál. Égessek valamit ki. Mondja, hogy köködött minden napra 60 tojás. Ez az-e. Azt már szeretem, ha ilyen zsákot kapok. Amúgy van vas, most vettem észre. Ennyire nem szoktam figyelni amúgy. Ahogy. Nem kell. Minden szart elrakok. Jó van. Ha még egy zümmegsz, bazdmeg, a makon baszlak, már komolyan mondom.
Jaj, enni kéne, igen, enni kéne, igen, enni. Na most jön a kedvenc időtöltésem, a lopás. Csak hülyéskedek. Na, ezeket meglessük. Na de mind a kettőt akartam volna. No! Ön itt áll! Itt meg gépfegyveresek, ez nem az. Hát geci, ezt megérte, na. Lehet, hogy is tüzelem. Annyira megérte. Ahogy... Így zárt lábúak, veszedelme. Na, jöhettek a... mézes lábú... nők. Vagy férfiak, az mi a fasz? Ilyen nyuszi. Szépen lassan, tanultam a Bear Grylls-től, szépen lassan csöndbe kell oda menni. Így. Amikor így nem lát. Szépen lassan. Megállsz picit. Igen, nem látta senki. Pész! Az. Aki ebből vág egy montást, az annak küldök egy puszit. Na. Igen, hát bazd meg. CJ. No. Hop. Milyen falusiak? Ingyen osztogatnak valamit? Vagy mi van? Így, te már. Ősed vágja a darabolját? De várjunk, fönt is kell lennie valami szapodátumnak, azaz. Ezek a jó faluk, amúgy. Ha még egyet nyávok, szerintem kajakfőt dugnak a seggembe. Ennyi ilyen szökőkutat nem viszök. Vedd ki, he. Aha, izét kell csinálni. Közben elmegy kint valami, nem tudom micsoda. De hol... Én nem... Jaj! Mi? Te fogyatékos! És abban a 6 darabban mit csinálok, bazd meg? Csinálok belőle izét, a cseppkőballangot? Na. Nem tudom, mi a faszbaja van a kibaszott macskának. Őt is tegyed el. Papíron, azt ma akkor ne tegyed el, akkor köp ki. Bazd meg, lenyelni nem tudja, he. Lenyelni mindig köp. Na ez az. Végy már, te hogy telibe foglak verni egy kibaszott virslivel, hogy szakadjon rád az égbolt. Köszönöm. Azért kajaforrásnak jók ezek. Na van páncélunk. Yeah boy. Ennyi kaja nem fog kelleni szerintem. Ezt jó megpakoljuk ezt a csomagot. Jó Isten, veri big tele van. Azt meg már megesszük. Ja, már sötét van. Íha. Hova változnak az éjszakok. Úristen, meg kell fürödni. Pész! Nincs itt semmi. Ott a hordó. Az a halászé. Volt már csak. Volt.
Jó. Na hát még azért vannak itt házak. Sziasztok, sziasztok! Alszunk egyet. Jó. Na. Hát lassan vége lesz ennek az epizódnak is. Nem jött be. Ennek epizódnak is ma vagyok, hát. Lassan vége az epizódunknak. Én amúgy akarnám tolni ezt a gameplayt, mert nem rossz. Szerintem még nem is játszok olyan szarul ahhoz képest, hogy milyen ütődött vagyok. Így. Hát ezek mennyire zsidók, te? Tök form. Legyek kedves. Na, juttassuk valahogy őket ki a óceánból. Legyünk ennyire gecik. Meg elsüllyedek, ha! Na. Azért nem a barlangba ússzanak le, ha. Úgy. Na gyerünk, menni fog! Menj elébb! Menj elébb! Azaz! Menj elébb! Hogy? Egyet kiutattunk. Csak... tudom, hogy megkaladozhatsz. Ha nem, majd valahogy kijutnak. Fönn is van hely, ez az, hogy mi a tököm. Ezt úgy észrevettem. Az ilyenek kellenek. Köszönöm. Hogy tenyérbe váglak, te? Az a... Egyél zsivány. Ez mi a tököm? Kovács! Hát, az megérte. Ma csak ez... Ott van egy torony. Pitte! Na, erre egy pár céket elviszek. Amúgy bocsánat, magot. Aha. Azt szépen kifosztom a helyet. Na ez van úgy jó falu. Ez nekem tetszik. Abszolút. Szürke vagy csak a... Amúgy nem vagyok fogyatékos, annyit elárulok. Mindenkinek. Jaj, belaggolt, húz a fal! Úr! Na. Bele se kell nézni már.
Pillanat. Itt vagyok, közben megtosznak. Engedj ki! Tügizni! Jó. Ilyenben még nem voltam, te. Tika virág. Na itt mi van? Basz meg. Ja. Jó, innen fogjuk folytatni szerintem. Melyik a házat az enyém? Ez. Innen fogjuk folytatni. A zsidó lakásunkból. Igen. Na. Hát most integetek, de nem látszik. Na mindegy. Maga lábom se. Na, szervusztok. Sziasztok, vigyázzatok magatokra. Ez volt Dáviddal a vagyonba. Hello.